Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ismét a Hírtorony híradó jelentkezik. Szabó Ferenc riporter, riportalanyom Ajtár Attila, segítőtársam Tóth Barnabás. A galambok felkészítésével kapcsolatosan foglalkozunk. Attila, kérlek, fejtsd ki. Hogyan, milyen távra, mikor, hogyan készített a galambokat? Ami közös mindegyik galambtípusban, illetve a versenyen, ami közös az, hogy megfelelő távolsághoz, tehát helyváltoztatáshoz, egységnyi helyváltoztatáshoz, egységnyi energiára van szükség. Mondhatod. So on the topic of training, it is important that the distance traveled for a pigeon is corresponding to the energy that they expend. Na most, ahhoz 3 dolog ismerete szükséges. Egy az, hogy milyen lesz a repülési körülmények, tehát milyen szélirány, milyen szélerősség, milyen hosszú a táv, tehát milyen hosszan kell mennie, és mennyi energiára van ehhez szüksége. Now there's 3 important things for this. One is the flight conditions, so the condition of the wind, the direction. The second one is the distance. And the third is the amount of energy that the bird will need to cover this distance. Teljesen más mennyiségű energiát kell belejtetni egy rövid távú galamba, egy középtávú galamba, egy hosszú távúba és egy maratonos galamba. Ennek megfelelően kell az étrendet előállítani. Pigeons which fly different distances, a short length, long length, or a marathon race pigeon require different diets because they require different amount of energies to complete these distances. Most egy galambnak 1 órai repüléshez, tehát itt szélcsendes repülésről beszélünk, testsúlyától függően 3-3,5 g zsírnak az energiája szükséges, hogy ezt a levegőben maradjon. Now, if a pigeon would fly for an hour with no wind, depending on their body weight, they would need around 3 to 3.5 grams of fat worth of energy to keep them flying for 1 hour. Most természetesen valamennyi pluszot is kell belejtetni a galambokba, mert soha nem tudhatjuk, hogy mi történik útközben velük. Now, of course, you'll always need a little bit extra because you'll never know what is happening to the pigeons over the course of their flight. Na most, hogy tudom azt elérni, hogy a távolságnak megfelelően, a megfelelő energia legyen benne, meg a testsúlynak megfelelően. Tehát ha azt mondom, hogy 3-3,5 g zsírenergiának kell lenni, ugye a 3 g alatt nem tud a levegőben maradni. A 3,5 g zsír, az pedig a maximum, ugyanis minden egyes rendszernek, gondoljunk egy vízvezetékre, vagy egy autónak a tüzelőanyag ellátó rendszerére, van egy minimum, ami egyáltalán, hogy a motor működjön, még van egy maximum, ami a legnagyobb sebesség, és azon fölül nincs, mert szétesik a motor. Now, how do you get the amount of energy to correspond with the distance traveled? Because obviously if you go too little, the bird cannot stay in flight, and too much will not be good either. Compare it to the fuel system of a car, where there's a minimum that you need for the car to run, but there's also a maximum threshold, where if you use more than that, the car will break. Na most, ahhoz, hogy én egy galambot a hétvégére takarmányozásról föl tudjak készülni, mit kell figyelembe vennem? Először is van egy energiaigénye, ahhoz, hogy ő egyáltalán életben maradjon, tehát ebben nem csinál más a galamb, így ül a boxba és így néz ki a fejéből. Now, what are the requirements if I wanted to get a pigeon in training, in race training?
So a pigeon has a certain amount of base energy requirements. The first one is just to stay alive, where they don't really do anything, it's just to keep them alive. Következőben ugye szüksége van télen fűtésre, nyáron hűtésre, tehát a hőszabályozásra, ami szintén energiába kerül. The next bit of energy expenditure comes from heat regulation. So in the winter heating and in the summer cooling, which also takes extra energy. A harmadik tényező a napi tréning, tehát hogy mennyit tört a levegőbe tréningezéssel. The third requirement is the daily training. How much time they spend in the air for their training. És a negyedik tényező, hogy a hétvégi versenyröpülés hány óráig tart. The next factor is the weekend race, the length of time that it takes. Mert ugye van a rövid táv, középtáv és a hosszú táv, illetve a maraton. Erre gondolsz? Arra is, meg arra is, hogy például rövid távok, például egy 150 kilométeres verseny, hogy úgy jönnek, jó szelük van, 2 óra hossza alatt. Rövid távon 300 kilométeres és szembeszelük van, jönnek 6 óra hossza alatt, vagy 5 óra hossza alatt. As there are different, what is meant by the weekend race day is there are different distances, different races, a short length and a longer distance races, which require different amount of energy, but also the wind conditions can greatly affect the time of the race. So these all affect the energy requirements of the pigeon. Tehát erre utaltam, hogy a repülés körülményeit ismerni kell, azzal kezdtem. This is what was meant before by the wind conditions as an important factor of the energy requirements of a pigeon. Ugyanis a szélnek a versenyröpülése nagyon nagy hatása van. A hátszélbe nagyon gyorsan jönnek, szembeszélbe lényegesen elalszulnak, oldalszeleknél meg nagyon nagyot kerülnek. As wind conditions have a huge effect on the outcome of a race, if they're flying in with the direction of the wind, they can go much faster. If they're flying against the wind, then they'll go significantly slower. And if the wind is coming from the side, then they'll have to have a big arc in their distance. Tehát, ha ismerem ezeket a tényezőket, amit én elmondtam, napi életben életfenntartási energia szükséglet átlagosan egy galonnál 60 kilokalória. Now, if I know these conditions well enough, the conditions of a pigeon, the average energy requirements of a pigeon to sustain life is 60 calories. A hőtartás átlagosan 5-6 kalória. The heat regulation is on average 5 or 6 calories. És egy órai repüléshez átlagosan szélcsendről beszélünk, a 3 g zsírnak megfelelő energia kell. And on average with 1 hour of flight with no wind, that requires about the energy of 3 grams of fat. Ami 27,3 kilokalória. Which is around 27.3 calories. Na most, ha ezt összeadjuk, ezt mindenképpen bele kell letetnünk a galambokba, és tartalékolnunk kell azt az energiát, amivel a versenyt lehet bírja bonyolítani. Hogy most azt mondom, hogy egy 5 óra hosszás útra számítok, ezt ugye jól kell tudni megsatszolni, 5 óra hosszás útra számítok, akkor én beleértetek 5x3, 15-tel 150 kilokalóriát. És itt nem a 27,3-del számolok, hogy legyen valamennyi tartaléka is. Now, you need to add all these factors up to get change the diet of the pigeon accordingly. And you need to know the time, the length of time for your race. For example, around a 5-hour race. But for that, you wouldn't use this number 27.3 or 23.7, as you would want a little bit of extra, because again, you don't know what happens to the pigeon over the course of the race. Na most, miért van erre a dokoskodásra szükség?
Ha nincs meg az energia, nem tud hazajönni. Tehát saját szervezetét fogja elhasználni, izmait fogja elégetni. Ha túletetem, akkor olyan lassan fog gyűnni, hogy nem igaz, mert a szívit, meg a belső szerveket megterheli, mert el van hízva. Tehát ezért fontosak ezek, hogy az etetés és a napi használat, gyakorlatilag a tréning, a életfenntartó tevékenység, a fűtés, a hűtés, ezek szinkronban legyenek. Now, this is important because if a pigeon is underfed for a race, then they will use up their muscles and organs for nutrition during the flight. This will weaken them. And if they're overfed, they will be so slow and put extra stress on their body. This is why all the factors of the minimum required energy to sustain life or the heat regulation all have to be in sync. A kereskedelemben kapható takarmánykeverékek, ezek 30-38 kilokalória energiát tartalmaznak dekánként. Tehát egy deka annyit tartalmaz. On average, the bird feed that you can commonly get contains around 38 calories per 10 grams of feed. Na most, annyit azért tudni kell, hogy a legtöbb zsírt a szervezet a szénhidrátból állítja elő. Now, it is important to know that the most amount of fat the system creates from carbohydrates. Ugyanis a zsír az energia hordozó, tehát a gázolaj, ha úgy tetszik, a galamboknál. As fat is the energy store or the fuel in pigeons. Na most ezért érdemes úgy etetni, hogy az első időszakban szénhidrátban gazdag takarmányt adok, majd a végén pedig zsírban gazdag takarmányt adok nekik, de úgy, hogy a 10%-ot a zsírtartalma a napi takarmány ne haladja meg. 9-10% között kell beállítani. This is why for the early times of the diet of the pigeon before a race, you would feed them feed which is mostly carbohydrates, and on the later time before the race, you would feed them feed which is mainly fat, but not exceeding 9 or 10% of the daily fat requirements. Melyek ezek a gabonafélék? And the next question is, what are these feed or grain types? Tudnál ebben A szénhidrátra gondolsz, vagy a szénhidrátra gondolok. kukorica, buza, árpa, tritikálé, jaj, nem jut eszembe a neve, a zabis, borsó is, az még magas fehérje tartalommal is bír, úgyhogy köles. Nem tudom az összeset lefordítani. Kukorica. So some grain types that are high in carbohydrates: corn, Igen. Búza, wheat, árpa, barley, tritikálé. Ezt mondd így, hogy tritikálé. criticale, Az a neve. Tritikálé. Mit mondtam? Zab, Zab, köles. oats, and árpa, Hát volt. volt. Kölest mondtad? Nem tudom. Aha. És a többi egy. and Unzóvá kell unzókor. etc. Ja. Olajos magvak,